valaki járfák hegyén, kigyújtja, s oltja csillagot. Csak az nem fél, kit a remény már végképp magára hagyott. Én félek még, reménytelen. Ez a megtartó ízgalom. A gondviselő félelem kísérteti gyújtza van. Valaki jár a fák hegyén. Vajon, amikor zuhanok meggyújtve, akkor még az én tüzemnél egy új csillagot. Vagy engem is egyetlen egy sötétlő maggá összenyom, s nem villantja föl lelkemet egy megszülető csillagon. Valaki jár a fák hegyén. Mondják, úr minden porszemem. Mondják, hogy maga a remény. Mondják, maga a félelem. Elnyelkül egy tyúk anyukán. A szobában lakik itt bent? Lám, csak jó az Isten jót le. Hogy felvittel Kent dolgát? Itt szaladgál föl és alá, még a ládára is fölszáll. Eszébe jut, kotkodákkal, s nem verik ki a szobából. Dehogy verik, mint a galambot etetik. Válogat a kendermagban, a kiskirály sem ér jobban. Ezért aztán tyúk anyó hát, jól megbecsülje Kent magát. Iparkodjék, ne legyen ám tojás nélkül az anyám. Morzsa kutyánk, hegyes füled, hadd beszélek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jól légy morzsa, kedvet ne kapja tyúk húsra. Éljek tyúkkal barátságba, anyám egyetlen jószága. Már egy hete csak a mamára gondolok. Mindig megállva. Nyikorgó kosárral ölében, ment a parvásra, ment serényen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, toporzékoltam, hagyja a gagatmát másra, engem vigyen föl a parvásra. Csak ment, s teregetett némán, nem szidott, nem is nézett én rám. S a ruhák fényesen suhogva, keringtek, szálltak a magosba. Nem nyafogni, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az éges, kék idő volt az égi szépen. Szárnya van, de nem madár. Repülőgép, amin jár. Szélröpíti az a gépet, így ül a ház tetejére. Ház tetején sok a drót, megnézi a rádiót. Belebúj a telefonba, lisztetlen, de a malomban. Lisztjét szórja égre, földre, fehér lesz a világ tőle. Lisztet prüszköl hegyre, völgyre, fehér már a város tőle. Fehér már az utca, fehér már a muszka, Pepita a néger, nincs fekete Péter. Sehol, de sehol nincs más fekete, csak a bodri kutyának az orra hegyre. De reggel az utca, a muszka a néger, a taxi a maxi a bodri a Péter, és ráadásul a rádió mind azt kiabálja, hogy esik a hó. Egész úton hazafelé azon gondolkodám, miként fogom szólítani rég nem látott anyám. Mit mondok majd először is, kedves szépet neki, midől meg bölcsön mind a fár, a karter veszi ki. S jutott eszembe számtalan szemnél szebb gondolat, mint állni látszik az időt, bár a szekér szaladt. S a kis szobába toppanék, röpült felém anyám, s én csüktem ajkán, szótlanul, mint a gyümölcs, a fán.
nincsen apám, se anyám, se Istenem, se hazám, se bölcsőm, se szenvedőm, se csókom, se szeretőm. Harmadnapja nem eszek se sokat, se keveset. 20 esztendő hatalom, 20 esztendő melegom. Hogyha nem kell senkinek, hát az ördög eszem. Tiszta szívvel betörök, ha kell, ember is vagyok. Elfognak és felkötnek. Áldott földdel elfognak. S halálhozó fűterem, gyönyörű szép szívem. Monoton üged a süppedő homokon, a sivatagóba, a tétova teve tova. Hátán rezegve mozog a rozog a kúp alakú. A helyzete nem szerencsés. Apró, szemcsés homokkal telve a füle, a nyelve. Sóvár szemekkel kutat-kutat. Még 5-6 nap hullog, baktat. Az itató tava távol, s oly rettentő messze még az oázis. Erre utalasz alábbi fohász is. Tedvék, húra. Te tevél, tevévi engem ellen. Te veled nem ér fel teve fej tétóra belén. Te terved veti a teveved előtt tavat tavaly távol, de tévednél, vélvén, vén híved nevet felelve, elbetemedve vávol. Ne. Vitte te velelkem hova tovább tova, mivel leved. Vert vederbe feltekerve, nem vedel veled betelve a te tevét szenvedelme. Te nevedve legyen. Enne. Neveletlen. Tevedve. Eltemette. S evezzevel a tele, level kévét, kivi level heveltele. Lehunja két szemét az ég. Lehunja sok szemét a ház. Dunna alatt alszik a lény. Aludjál szépen, kis Balázs. Lábára lehajt a fejét, alszik a bogár, a darázs. Vele alszik az ümmögés. Aludjál szépen, kis Balázs. A villamos is aluszik, s még szendereg a lopogás, álmában csörget egyítik. Aludjál szépen, kis Balázs. Szundít a lauta meg a sí, az erdő, a kirándulás. A jó cukor is aluszik. Aludjál szépen, kis Balázs. A távolságot, népüveg golyót megkapod. Óriás leszel, csak úgy be kis szemed. Aludjál szépen, kis Balázs. Tűzoltó leszel, s katona. Vadakat terelő juhász. Látod, elalszik a lyukat. Aludjál szépen, kis Balázs. Ha végleg nem erül, ki imád tücsökkegyedül. Lángot ki leheldeles ágyra, ki feszült fel a szivárványra. Lágy fantúmezővé a sziklacsípőket kiölel is írva. Ki betész balban megerett hajakat, belükereket. S dúlt hiteknek kicsoda állít káromkodásból katedrális. Létem, ha végleg nem erül. Kiretlen ki a keselyük, s kiviszi át fogában tartva a szerelmet a túlsóban. Reszket a bokor, mert madárka szállott rá, reszket a lelkem, mert eszembe jutott rá. Eszembe jutottál kicsi kis lányka, te a nagyvilágnak legnagyobb gyémántja. Telj van a Dunatár, még ki is szalad, szívemben is alig fér meg az indulat. Szeret rózsaszálon? Én ugyan szeretlek. Apád, anyád nálam jobban nem szerethet.
Mikor együtt voltunk, tudom, hogy szerettél. Akkor meleg nyár volt, most tél van, hideg tél. Hogyha már nem szeret, az Isten áldjon meg, de ha még szeretsz, még ezzel sem áldjon meg. Fölötted egy almafa állva. Szirmok hullanak a szádra, s külön egy késbe pereg le. Rákul a hajadra, szemedre. Nézem egész nap a szádra, szemedre hajolnak az ágok, fényén futkos a fény, csókra tűnő tűnő. Lehullan a szemedet, árnyáncig a pilla felett, játszik a gyenge szilommal, s hull már a sötét barnamot. Hull a sötét. De ne félj, megszólal a néma ezüstén. Kivirágok az égig a ága, s horgámmal a néma világban. Az évek jöttek, mentek. Elmaradtál emlékeimből lassan, elfakult arcképed a szívemben. Elmosódott a vállaim hűben. Elsuhant a hangod, és én nem mentem utána az élet egyre mélyebb eltejébe. Ma már nyugodtan ejtem a nevet ki. Ma már nem reszketek tekintetedre. Ma már tudom, hogy egy voltál a sokból, hogy ifjúság bolondság. Ó, de mégis, ne hidd szívem, hogy ez hiába volt, és hogy egészen elmúlt. Ó, ne hidd. Mert benne érzte minden félrecsúszott nyakkendőmben, és elvétett szavamban. És minden eltévesztett köszönésben. És minden összetépett levelemben, és egész elhibázott életemben élsz, és uralkodol örökkön. Ámen. Földiekkel játszó égi tünem. Istenségnek látszó csap, vakrem. Kit terem magának a boldogtalan, s mint édantelán a bókolóban. Sima száddal mit kecsegtetsz? Miért nevetsz felém? Kétes kedvet miért csepegtetsz még most így belé? Csak maradj magadnak. Visszatom valád, hittem szép szabadnak, mégis. Gyertem nácizokkal végigültetét, csörgő patagokkal fáig értetét. Rám ezer virággal szórtad a tavaszt, és égi boldogsággal fűzte ezt a paszt. Gondolati minden reggel, mint a fürgemény, repkedtek a friss meleggel rózsáim felé. Egy hiát esméltem örömétem még. Lila szívét kérte, és megadáztunk. Ja. Friss rózsáim elhárgattanak. Forrásunk, zöld fáim kiszáradtanak. Tavaszon, végságon, téli bura vár. Régi jó világon méltatlan szállt. Ó, csak Lillát adtad volna! Csak magát nekem. Most panaszra nem hajolna gyászos énekem. Karja közt a búkat elfelejteni, és a gyöngykoszorúkat nem érik. Adj el, reménység, adj el engemet. Lehet ez a keménység úgy is eltemet. Érzem, a kétségbe volt előm elvágy. Fáradt lelkem népbe. Testem föld a vágy. Nekem már a rét hímetlen. A mező kisült. Az engő liget ijetlen. Nap éredik. Bájuló lát, lélek. Tarka képzelek, kedv, remények, lélek, Isten. Milyen volt szőkesége? Nem tudom már. De azt tudom, hogy szőkék a mező, ha dúskalászal jön a sárkőnyár, se szőkeségben újra érzem őt. Milyen volt szeme kékje? Nem tudom már. De össze, ha kinyílnak az egek. A szeptemberi bágyat búcsúzónál szeme színére visszarévenek. Ilyen volt hangja sem tudom már. De tavaszodban a sóhajt a rét, úgy érzem Anna meleg szava szólát, tavaszból, mely messze, mint az ég.
Még nyílnak a völgyben a kerti virág, még zöldel a nyárfa az ablak előtt. De látod a mottan a téli virágot? Már út akar rá el a bércivel. Még ifjú szívemben a lássugar nyár, s még benne virít az egész kikelet. De íme, sötét hajam őszbe vegyünk már, a térdere már nem ütét helyen. Elhűl a virág, elég a mér az élet. Ülj hitve sem, ülj az ölembe ide, ki most fejedet kevelemre tevéd le, honnan nem óvasz-e sírom fölibe? Ó, mondd, ha előbb halok el, te mire könnyezze borítasz-e szemfödelet? S rábírhat-e majdan egy ifjú szerelmet, hogy elhagyod érte az én nevemet? Ha eldobod egykor az özvegyi pátyolt, fejfámra sötétlogó hull akasz. Én feljött érte a síri világból az éj közepén, s oda leviszem azt. Letölleni véle könnyűimet érte, ti könnyen elfeledét hívedet. S e szélsebeibe kötözni, ki téged még akkor is, ott is. Mint a mondalom csúcsán a jég, melynek nem árt se nap, se szél, csönd egy szívem többé nem ég, nem bántja újabb szenvedélyt. Körülöttem csillagmilliárd verseny kacérkodik, ragyog fejemre szórja sugarát, azért még föl nem ragadok. De néha csendes éjszakán, elálmodozva egyedül, múlt ifjúság hattyújta van, tündérképet fölmerül. És ekkor még szívem újra kigyúl, mint hosszú téli éjjelen, Mont Blanc örök hava, ha túl a fölkelő nap megjelen. Fegyverben révedt fönn a téli ég. Kemény a menny és vándor a víg. Halkul a hó, megáll az elmenő, lehellete a lombard kezdeni. Hol is vagyok? Egy szalmaszál nagyon helyezkedik a csontozott úton. Kis száraz nemzet izgágán szuszok, zúzódik szívszer, izzad és buzog. De fönn a hegyen ágyat bont a köd, mint egykor mellé, mellé lelők. Bajos széljaját csendben hallgatom, csak hulló haja nepes fáradom. Ó, szív, nyugodj! Vad boruk a hegyén, szerelem szólal incselek felé. Irkadó madár, karcsú, koronás, de áttetsző, mint minden lát. Sem utódja, sem boldog őse, sem rokona, sem ismerőse, nem vagyok senkinek. Nem vagyok senkinek. Vagyok, mint minden ember. Fenség, éjszak, fog, titok, idegenség. Lidérces messzefény. Lidérces messzefény. De jaj, nem tudok így maradni. Szeretném magam megmutatni, hogy látva lássam, hogy látva lássam. Ezért minden önkínzás ének. Szeretném, ha szeretnének. És lennék valaki. Lennék valaki. Égi nyúló vízgazok, hát nincsen itt világ.
vadindák gyűrűznek körül, még a föld alvó lelképlesen. Régmúlt virágok illata bódít szerelmesen. Csöntöm. A durva, a múlva. A gaz lehúz, altat, tetet. S egy kacagó szél suhan el a nagy ugar felett. Hol a szem? Szemével farkas szemet nézni. Ki meri meglátni? Ki meri idézni az igazi arcát? Ünnep a vak ünnep. És a máj napoknak szűk folyósóin a szavak úgy lobognak, mint az olcsó gyertyák. Szabadság csillaga volt Hajdan a magyar! De ma már aga sem tudja, hogy mit akar. Talán zaja, csöndje, és úgy támoljuk az idők sikátorán, mint átvezetett rab a fogház udvarán, börtönből, Ki ünnepli őt ma, mikor a vágy, a gond messze az övétől, mint sastol a vakont, avagy gyábán hújik, s a bilincses ajak rabszavakat hadal. Csak a vak megszokás. Süket hivatal hozzá koszorú. Ó, annak koszorunk. Keményebbek, mint a deszkák. Súlyosabbak, mint hantjai kint a hideg temetőnek. Kelj, magyar ifjúság! Tépd le a világot, melyen eszménynek ellensége rádob emlékére! Kőnek. Kelj, magyar ifjúság! Légy te virág magad! Nem drótos füzérbe görbítve, légy szabad virág szabad földön! Árban maradva megrabdott birtokán mondhassa a magyar. Kicsi az én szobám. Kicsi. De nem börtön! Avagy virág vagy te. Légy virág, légy vigasz! Legyen lelked szabad, legyen hangod igaz az ő ünnepségé. Koporsó tömlőcét, aki elkerülte, hazug koszorúk láncait, ne tűrje eleven emlékén. Búzdi ledékeiden fusznak rongára megállék. Csend vala, felleg alól szállt fel az éjjeli hold. Szél kele most, mint sírszelekér, és a csartok elontott oszlopi közt lebegő rém alakint a felém. S mond, honfi, mit ér epedő kebele romok ormán? Régi kor árnya felé visszameregni mit ér? Messze jövendővel komolyan ves összve jelenkort. Has! Alkos! Gyarapíts! És a haza fényre derül. Föltöldött kőföldedek volna, kicsi országok újra meg újra hazamegyek. Messze torkodnak látogat sorba, szétlül, álmosan, s lehull a porba, amelyről mindig elválik, s nem menekülhet, magyar vágyakkal, melyek előnek, s fölborgatnak majd. Tied vagyok én nagy haragomban, nagy hűtlenségben, szerelmes gondban, szomorúan, magyar. Föl-fölhajtott kül, búsakaratlan, kicsi országom, példás alakban te voltál előtök. Jaj, hiába minden a szándék. Százszor földobnál, én visszaszálltam. Százszor is, végülük. Nem én kiáltom a földre. Vigyázz! Vigyázz, mert megőrült a sátán! Lapulj a forrása tiszta fenekére. Simulj az üvegladban. Rejtőz a gyimántok fénye mögé, kövek alatt a bogarak közé. Ó, rejtsd be magad, kisvis, kenyérben te szegény, Frizzáporokkal szivárogj a földbe. Hiába füröztöd önmagadban, csak másban el sem tudnak harcni. Légy egy fűszálna pici él, s nagyobb leszel a világ tengelyénél. Ó, gépek, madarak, lombok, csillagok, meddő anyák gyermekek. Barátom, drága szerelmes barátom, akár vonzal,
Földön. Nem én kiáltok, a földön. Vigyázz! Kicsi országon újra vigyázz, mert megmegőrül a sárkány. Újra hazajön. Lakulj a források tiszta fenekére, simulj az üveglappal, rejtőzz messze a gyémántok fényénkért. A fiak tornyokat látod a sorba. Kövek alatt a bogarak közé szívül. Elbusul, s lehull a borban egy örgétedet. Mindig rejtsd el magad. Elvágjuk, s nem menekülhet. A magyar vágyakkal merjek előnek. Frissen sült kenyérből. S fölhordod, mint a szegény nekint. Szegény, friss záporokkal szivárogja fölbe. Hiába mondod, hiába füröztöd önmagadban, csak tiéd vagyok én nagy haragomban. Nagy hűtlenségben, szerelmes gondban más van. Szomorúan mosatod meg arcokat magad. Légy fölfölhajtott kő, egy fűszálna picikél, s nagyobb leszel a mús világ tengerével. Ó, akaratlan gépek, kicsi madarak, országom, lombok, csillagok, példásolatban meddőnek gyermekért körülre. Barátod, te országod. És jaj, hiába minden a számít, drága szerelmes barátod. Akár százszor feldobnál én, visszaszállni százszor is. Nem én kiálltok végül is. A földülök. Elért az ősz, és súgott valamit. Szent Mihály útja belelemedett. Zűn-zűn röpködtek végig az úton tréfás fa levelek. Egy perc. A nyár meg sem hőkörbe lép, s Párizsban az ősz kacagba szaladt. Itt jár. S hogy itt jár, én tudom csupán. Nyugodlombok alatt. Valami nagy-nagy tüzet kéne rakni, hogy melegedjenek az emberek. Ráhányni mindent, ami antik ócska. Csorbát törökkes, ami új meg ég. Gyermekjátékot, ó, boldog fogócska, s rászólni szorva mindent, ami szív. Darolna forró láng az égig róla, s kezét fognám mindenki föl.
valami nagy-nagy tüzet kéne rakni, hisz zúzmalás a városa. Fagyos kamrák kirincsét felszaggatni és rakni, adjon sok-sok meleget. Azt a tüzet, ó jaj, meg kéne rakni, hogy felengednének az emberek. Mondja meg végül, melyik a súlyosabb kereszt.